Hello! Ha ezt a videót nézed, valószínűleg még nem ismersz, szóval engedd meg, hogy gyorsan bemutatkozzak. A nevem Eliza, és 16 éves vagyok, szeretem az LPS-eket és szeretek rajzolni. Olyan 10 évesen kezdtem el LPS videókat feltöltögetni YouTube-ra, de pár éve abba hagytam. Mostanában viszont leginkább az LPS találkozók óta újban megjött a kedvem a videózáshoz. Eddig is volt rengeteg LPS-ekkel kapcsolatos ötletem, de csak most találtam meg a motivációt, hogy tényleg belevágjak, szóval majd léci biztassatok. Szóval ebben a videóban az OC-mat, personámat fogjuk átalakítani egy LPS-sé. Ezt a kis karaktert, aki a képernyőn látható. Ezt a projektet, mint minden normális ember, egy vázlattal kezdtem. Gondolkodtam, hogy milyen moldot lenne érdemes használni ehhez a customhöz, de végül az állócica mellett döntöttem. Leginkább azért, mert imádom az állócicákat. Ezt a rajzot készítettem az OC-m LPS verziójáról. Ahogy láthatjátok, elég sok mindent kell majd rajta gyurmából megcsinálnom. Például új füleket és farkat kell neki szkulptolnom, ami nehéz lesz, de vágjunk is bele. A projekthez ezt a figurát választottam. Ahogy láthatjátok, nincs farka a szegénynek, de az nem is baj, mert majd lesz neki másik. És nem tudtam róla sajnos leszedni rendesen a festéket, mert nem tudom, hogy ez milyen fajta ragasztó, de valami ragasztó van az egész fején, és ez igazából így maga alá zárja a festéket, szóval azt sajnos nem tudtam leszedni. Viszont megpróbáltam kicsit lecsiszolni, hogy annyira ne legyen észrevehető, de majd meglátjuk, hogy festésnél ez hogyan fog kinézni. Szóval ez a felvétel, ahogy látható, máskor készül, mint az előzőek, teljesen más napon is, mivel csak most volt időm elkezdeni ezt a projektet. Kikészítettem magamnak egy kis újságpapírt, a gyurmámat, ez levegőre száradó gyurma, DAS márkájú. Ezt egy LPS-hez használtam már, és szerintem nem olyan borzasztó, mint a levegőre száradó gyurmák többsége, szóval gondoltam, hogy ez a projekthez is biztos jó lesz. Kikészítettem magamnak még egy kis vizet, és hátul ugye az iPad-et, ahol látható a design, amit megterveztem magamnak. Szóval vágjunk is bele! Először drótból elkészítettem a farkának a vázát. És ragasztópisztollyal megerősítettem. Ezután kicsit megharítgattam, hogy olyan pózban álljon, ahogy a rajzon. És el is kezdtem megformázni a farkincáját gyurmából. Aztán levágtam a füleit, hogy legyen hely az ujjaknak. És elkezdtem megcsinálni a haját.
a haja. Másnap elkezdtem csinálni a fülét. Ahhoz is először egy drótvázat készítettem, és ragasztópisztollyal beragasztottam a fejének a belsejébe. A bal füle egy kicsit nagyon nehéz lett, ahogy a videóban is látható, szegény kicsit könnyen eldől. Szóval eldöntöttem, hogy a masniát a fejének a másik oldalára fogom rakni. Itt csináltam is róla gyorsan egy kis vázlatot, hogy lássam, hogy fog így kinézni. Szerintem egyébként egész jó. És készen is van minden, amit gyurmából kellett csinálnom. Most pedig fessünk! Magát a figurát, ahol nem volt gyurma, lealapoztam egy kis fehérrel. Ezután pedig kevertem egy világos bézs színt, ami olyan, mint a karakter bőrszíne. A rétegeket hajszárítóval szárítottam meg. Ezután kikevertem egy világos krém színt, és
Ezzel festettem be a lábujjait, az egyik hátsó lábát és az orrát. Na maga a hasát. Ahogy a testével nagyjából készen voltam, elkezdtem a szemét. Ezután jött az ijesztő rész, a kakaós csigos szemek megfestése. Ezt kamerán kívül csináltam, mert úgy sokkal könnyebb festeni, mint hogyha levideóznám. Az arca kész, szóval festhetjük a haját és a füleit. Mi van, Rezső? Szia, Rezső! Ezután megfestettem a barna részleteket a haján. És készen is van a haja meg a farkincája. Most pedig jöhet a kockás minta a fülén és a hátsó lábán. Ezután kifestettem a masniát.
krémszínű részeire pedig festettem egy kis cukorszórást. És ezzel készen is van maga az LPS. Már csak a nyaklánca kell. Ezzel pedig elkészült az új LPS karakterem. Nagyon örülök, hogy végre befejeztem ezt a projektet. Jó sokáig tartott, de szerintem megérte. Nyilván nem lett tökéletes, főleg itt a kockás mintáknál nem találtam el teljesen a színeket, de az nem baj, én nagyon szeretem, szerintem aranyos lett. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkolj, iratkozz fel és írj valamit kommentbe. Én Eliza vagyok, és ez az Elizixi csatorna. Sziasztok!